Jó. Hogy csinálod? Röhögjek! Nagyon ismerőt, beszélgetünk. De nem... Na szóval ilyen halál komolyan? Elnézzétek. Jó, na. Jó. Mi folyik itt, csúcsirákok? Jó, fiam, maga menstruál? De nem csak. De nem mondom. Faszál volt, tényleg a fejed. Nincs holnap! Isztven! Gázoljuk. Hol jön, mert lesz partnere? Inkább a farkamon ül. De még zene sincs. Mire? Nem, hát arra. Konkrétan 4 lánya. Rakjuk ki, hogy éned egyet, egy jó egyet. Mátéval töri el. De ez... Ebből ki lehet venni? Akkor én meg Én azt tettem át, te ezt miért kell lenni? Nem bírom, nem mosolyogni. Jó. Az én kiképzésem alatt csak bulisztatok. De most átadlak titeket a Váci hárpiának, aki majd elviszi a gyűrűt Mordorba. Mert most tudod, hogy ebből leszel maga a legtöbbet, De nem veszi, most nem veszi, na. Dehogy, biztos nem veszi. Szita! Akkor csak ballag a katona, még ő sem tudja hova. Egy fénykép a zsebében, s egy ténycsepp a szemében. Csak ballag a katona, a szájában csak... Jó, Odaadom az ingemet, felasztottam. na hát... Zsoló nyilatkozott, ez még a 11 AKD filmjébe ment. Szia Balázs! Hallottam, tetszett a filmünk. Nagyon tetszett, tényleg, tiétek a legjobb. Adjon egy telefon. Adjon egy telefon. Szerintem Levi fog nyerni. Ti fogjátok nyerni szerintem a kádit, mert én látom szavazok el. Nézzünk bele a ruhatárba. Borong. Itt valami nem stimmel. Előre tudok menni. Nem kell beleütköznem senkibe. Senkit nem kell feltúrnom. Előre mehetek és... Semmi csókolózó pár. Semmi. Semmi más. Nem? Sehol? Senki? Nem? Ez egy újabb parajelenség. Sesta? Kérlek, kérlek. Zsoló? Hát, jó. Levi. Ó.